olimpiai bajnoki címért, és Németh Nándornak is, akik a késő esti órákon rúgnak majd Berencébe. Hajrá magyar! Megvan tehát a továbbjutást, tisztelt szurkolóink, köszönjük szépen a buzdítást, köszönjük a szurkolást, tovább jutottunk tehát a harmadik selejtező körbe. Szombaton 16 órától a DVTK csapatát fogadjuk itt Sóstó. Találkozunk akkor is itt a Sóstói stadionban. Még egyszer köszönjük a szurkolást, jó utat! Az olimpiai bajnoki címért, és Németh Nándornak is, akik a késő esti órákon rúgnak majd Berencébe. Hajrá magyar! Megvan tehát a továbbjutást, tisztelt szurkolóink, köszönjük szépen a buzdítást, köszönjük a szurkolást, tovább jutottunk tehát a harmadik selejtező körbe. Szombaton 16 órától a DVTK csapatát fogadjuk itt Sóstó. Találkozunk akkor is itt a Sóstói stadionban. Még egyszer köszönjük a szurkolást, jó utat!